Erik kezd. Igen, processzor. Adunk rá hangot. Persze. A mászkal van odaírva. Blablabla. Beszélj be. Következik. És ez volt a hang. Akkor igen, mehet. Na, szóval most következik, mint a projekten is látható, játékfejlesztés Java környezetben mobil platformon című előadás. Ez sokkal kevésbé száraz, mint a címe, ha szabad ilyet. Szóval a címe alapján sejthető lesz, úgyhogy át is adnám a szót Tír Ferencnek, a nagyon kedves kollégámnak és főnökömnek, aki ezt meg fogja tartani. Köszönöm szépen! Szeretnék mindenkit üdvözölni itt a színkoron, és első körben leülök, nehogy itt elmondom csak valamit. És akkor talán kezdjük. Hát először is miről is lesz szó. Nagyon röviden szeretnék szólni egy kicsit magáról a platformról. Ez tényleg csak nagyon rövid lesz, egy slide. A nagyobb részét inkább a játékok játékoknak fogjuk szerepelni. Szeretnék régi játékokat, tehát amik a mobil fejlesztés elején csináltunk, illetve a napjaink játékokról is szeretnék beszélni. Saját engine-einket fejlesztjük ezekről, és néhány szót szeretnék szólni, és utána egy összegzésképpen, hogy szerintem miért érdemes fejleszteni, és miért nem érdemes fejleszteni mobilra. Na, tehát akkor még végül is mi is az a mobil platform. Kb. Az ezredforduló környékén jelentek meg az első olyan telefonok, amikre külső alkalmazásokat is lehetett letölteni. Tehát itt nem a Snake-re gondolok, tehát a külső alkalmazás az az, amit nem együtt kapsz a telefonnal, nem beépített játék, hanem külsőleg letöltöd, és ez külső cég csinálja. Azt kell tudni, hogy nagyon-nagyon sok fajta telefon van, mindegyik teljesen különböző fajta architektúrával van, és nagyon sok fajta felépítéssel, és innen jött az igény, hogy úgy kéne valahogy alkalmazást fejleszteni erre, hogy egységes rendszerbe tudjuk ezt az egészet. Tehát, hogyha én egy telefonra megírok egy alkalmazást, akkor az a többi másik telefonon is fusson rendesen. Tehát csak egyszer kell megírni, és tök mindegy, hogy milyen az adott telefonnak az architektúrája, az biztosan fusson. Innen következett az, hogy azt gondolták, hogy akkor használjuk a Java-t erre, mert hogy a Java az ilyen virtuális környezetet biztosít, ahol egységes szabványt tudok felépíteni, mindenkinek csak ezt a szabványt kell támogatnia, és a telefonok, ha támogatják ezt a szabványt, akkor én megírom az alkalmazást erre a szabványra, és innentől a telefon ezt le fogja futtatni nekem. Tehát a koncepció még egyszer az, hogy megírom egyszer a szabványnak megfelelően az alkalmazást, ami azután bármilyen olyan telefonon fut, ahol a Java környezet támogatva. Na, és akkor tulajdonképpen kezdjük az alkalmazás fejlesztés hőskoránál. Hát itt körülbelül olyan rendszerekről kell gondolni, hogy van egy 96x64-es kétszínű képem, hanglejátszásom nincs, a maximális méret, amit le tudok dolgozni, az így 32 KB. Mivel a szabvány körülbelül ekkor keletkezett, a telefonok nem igazán támogatják rendesen ezt a szabványt, sok probléma volt vele, viszont ellentétben ezzel nagyon kevés telefon támogatta ezt a szabványt, tehát még nem kellett sokat portolni. És kb. Nagyon egyszerű játékokat írtunk, és ez egy embernek körülbelül 2 hetes fejlesztési munkát jelentett. Na, akkor bemutatnám az első kiadott játékunkat, Heart to Heart néven. Maga a játék az szerintem nagyon jó, egy addiktív logikai játék volt. Lehet látni az animációban, hogy tulajdonképpen az a lényege, hogy ezt a kukacot irányítom, és amikor össze tudtam illeszteni 3 azonos számot, azok eltűntek, és hogyha elértem a jobb alsó sarokban lévő szívhez, akkor megcsináltam a pályát, és jött egy nehezebb pálya. Ezt tulajdonképpen csak azért akartam bemutatni, hogy ez volt az első kiadott játékunk, és mivel nem nagyon tudtuk mi sem, hogy mi a szabvány, illetve mi is csak akkor kezdtünk el beletanulni, tulajdonképpen az a lényege, hogy minden lehetséges problémával szembesültünk, és minden lehetséges problémát elrontottunk, amit lehetett a fejlesztés során. Szóval lépjünk is túl rajta. A másik érdekes játék, amit így a fekete-fehér korszakból meg akarok mutatni, ez a Moonrace.
Ennek az a lényege, hogy mivel nagyon kicsi a képernyő, 96x64, tehát egy C64-esnek is már tudom, legalább 6-szor akkora képernyője van, és csak fekete-fehér képeket tudok kirakni, tehát a grafika mérete nagyon-nagyon kicsi, tehát itt tényleg csak byte-okról beszélünk. Ergo, akár ilyen teljes full motion-szerű animációkat tudok letárolni ebben a elsőre 32 KB-nak kevésnek tűnő memóriában, és így ezt egymás után le tudom játszani, és így érdekes játékmenetet tudok prezentálni. Nem tudom, lehet-e kérni olyat, akkor Pasi, akkor kattintsunk rá az animációra, hogy ugyanez az, ami jön be, csak én szeretném látni full screenbe a projektoron, mert sosem láttam. Nagy. Na, ez igen. De Charlie, nincs valami white compó, vagy? Körülbelül arra jó. Külön díjat kap, aki megszámolja a pixeleket. 96x64. Hát abból mennyi látszik. És ebből mennyi a fehér? Igen, és ebből mennyi a fehér. Ja, most vissza. Itt tulajdonképpen ennek a játéknak a felépítését szeretném bemutatni, tehát itt láthatjuk, hogy egymás alatt ugye vannak tárolva a nyitott fázisok. Le van tárolva külön a pálya, ahogy megy, és a pályára mindig rárakom az aktuális akadályt, így nagyítgatva, és akkor így ebből az animációból jön ki végül is az, hogy ilyen, azt az érzést keltjük, mintha mennénk befele a pályán. És ahogy mondtam, nagyon, ez összméretben nagyon kevés adaptát igényelt. A következő játékunk az egy japán RPG volt. Biztos vagyok benne, hogyha megkérdeztem volna, hogy szerintetek mi az a stílus, ami ezen a platformon nem nagyon megvalósítható, akkor valami ilyesmi játékot mondhatok volna, mert általában ilyen játékokra az ember úgy gondolja, hogy legalább egy CD kell. Tehát ezt 32 kilobájtban nem igazán lehet szép történetet, hosszú, mindenféle átvezető mozikat, sok karaktert egy év csinálni. De hát megpróbálkoztunk egy ilyennel. Az eredmény az körülbelül egy olyan 2-3 órás játék lett, persze ez egyenként változik. És mivel ugye ennek a piacnak a legnagyobb felvevőbázisa az Kína, illetve a Távol-Kelet, ezért egyértelmű, hogy kellett csinálni kínai fordítást is. Hát igen, a kínai fordítás az így nem olyan vészes, mint amire elsőnek hangzik. Tehát például, hogyha a szövegek hosszával vagy adattár mennyiségével számolunk, akkor tulajdonképpen nem nagyon tudtam olyan hosszú mondatot adni a kínai fordítónak, amit ő nem tudott volna 4 karakterből visszaadni. Tehát tulajdonképpen a lokalizációval nem nagyon volt probléma. Ezen a képen az látszik, hogy tulajdonképpen az egész világ az így elfért egy darab képben. Ott bal oldalon lehet látni, hogy volt a fekete-fehér verzió, ott később készült színes is, illetve nagyobb felbontású színes is. Majd később lesz róla szó, hogy nagyon sokfajta képernyő felbontás van, és különböző grafikai összeteket kell ehhez készíteni, hogy mindig telefonon szépen és jól lássuk a játékot. Illetve ha kérhetném, akkor arra a pályaszerkesztőre rákattintunk, akkor láthatunk néhány másodpercet, hogy készül a pálya. Reméljük. Vagy nem? Ez mi lenne? Videó? Akkor nem. Csak megpróbáljuk. Csak megpróbáljuk. A link az jó? Nagyon remélem. Ez az edit? Igen. PC. Ilyen mobilon nincs. Futott egy pár. Nagyszerű. Na tehát ez egy nagyon kezdetleges editor, csak itt ezt akartam megmutatni, hogy tulajdonképpen hogy készül egy ilyen játék, és így mondjuk építek fel egy ilyen kis váltornyat. Kis fákat rakunk, kis táblákat, meg ilyesmi, és akkor kész a játék. Ilyen egyszerű. Ez Delphi-be készült? Nem, Vagy Form 1? A Builder. A Form 1, igen. De valószínűleg Delphi is körülbelül ennyi idő lett volna.
Jó, és hát az utolsó játék, amit a fekete-fehér korszakban meg akartam mutatni, a Mobile Force. Egyértelmű, mivel ugye akkoriban volt ez a nagy Doom, meg Wolfenstein, meg egyéb mizéria, hisztéria. Tehát nekünk sem maradhatott ki a mi saját klónunk. Majd még bővebben beszélek, már ugye ebből készült színes verzió is, de annyit csak a fekete-fehérnél, hogy ismét mivel nagyon kicsi a képernyő és csak fekete-fehér képernyőn vannak, tehát tulajdonképpen sebesség problémánk nem is volt. Tehát mindenféle optimalizás meg egyéb dolgokat csak is a színes telefonokon kellett végezni. Tehát számomra nagyon kedves volt ez a korszak, mert tulajdonképpen tényleg arról volt szó, hogy mentem a munkahelyre, két hetente saját magam csináltam a játékot, és vitték, mint a cukrot, és minden jön ki jó volt. Aztán persze később megjelentek a nagy állatok, minden, és akkor ennyi. Ennek ennyi. Na, igen. Még egy kis izgalmas játékot szeretnék vezetni itt a fekete-fehér korszakból. Hát igen, a játékhoz illik ez az idézet, miszerint ugye a jó művész az máshol, a kiváló művész az meg lop, tehát hogy igen, tehát csináltunk olyan játékokat, amit hogy mondjam, igen, C64-es játéknak meg volt a megfelelője, és akkor ezzel szeretnék játszani egy kicsit, tehát én megmutatom a játékot, és akkor mondjatok nekem egy C64-es játékot. Igen? Nagyon jó, nagyon jó. Kickstart 2, jó, majd de természetesen elfogadom. Majd a büfével majd elrendezzük, jó? Mit nyertek? Jó? Barbarian. Ó, nagyon jó, nagyon jó. Hát igen, a játék neve... Adjál másoknak is esélyt, jó? Szerveződek nem ér. Ha neked fogok venni sok turorudit, akkor ezek szerint? Nem, ő organizer, rossz volt. Amúgy a játék neve Barbarian, csak azt nem akartam kérni, akkor nyilván túl egyszerű lett volna. Ez már nehezebb. Sörös akármi. Tapper. Tapper, nagyon jó, nagyon jó. Hú, ez még nehezebb. Mózfantiteseknek segítek, hogy valami hasonló, mint a rendszergazda. Akrobat. Nem. Ez a Bobo című játéknak az egyik mini játéka. A mózfantitesek remélem értik a poént. Igen. Mi szerint a rendszergazdánknak neve Bobo. Még az ex-mózfantitesek is. Hát és igen, nagyszerű. Köszönöm. Ez látszik, hogy ugye ez már színesbe készült, és hát nyilván mindig meg akarom jegyezni, hogy ha valamelyik játékot nem én írtam, akkor ott a team, tehát a kiváló kollégáim, akik segítettek ebben. És most jegyezném meg a fiataloknak, hogy ugye a WoW rövidítés az nem csak egy online szösszenet. Tehát hogy aki igazán a játékban benne van, a WoW-ra inkább ez kell, hogy beugorjon. Jó, akkor lépjünk tovább. A második korszakként megjelentek a színes kijelzős telefonok. Ezzel együtt megjelentek a különböző fajta képernyőfelbontások, tehát egészen ettől a 96-tól 64-ig, egészen a 160-tól 208-ig, és ezek között tényleg kismillió különböző felbontás van, tehát mit tudom én, 81x101, 112x128, 128x140, mindegy. Szóval 26 millió van, és a játékoknak mindegyik felbontáson jól kell, hogy fussanak. Némelyik telefonon már megjelenik a hanglejátszás, de természetesen mindegyik telefongyártó különböző fajta formátumot saját maga formátumát támogatja, ami nekünk csak problémát jelent. Kicsivel nagyobbak lettek az alkalmazások, ez kb. 200 KB-ot jelent, és hát ugye egyre jobban megnőttek a fejlesztési idők, itt már kb. 4 hónap, egy átlag játék kb. 4 hónap alatt készül el, és kb. 2-3 emberes csapatnak. A játékon meg akarok mutatni, ugye ezt láttuk már előbb fekete-fehérbe, csak itt színesbe. Tehát ennek a játéknak a lényege az, hogy ugye csak a függőleges falakat rajzoljuk ki. Én úgy neveztem el, hogy egy vertikális interlészt használ ez az engine, erről majd még később beszélek. A VSP felosztás az a játékfejlesztőknek talán többet mond, az tulajdonképpen annyit jelent, hogy a pálya fel van osztva sok térrészre, és mindig térrészre először kiszámolom, hogy onnan milyen falak látszanak, és akkor, amikor a játékban benne vagyok, akkor megnézem, hogy hol vagyok, és onnantól csak azokat a falakat kell kirajzolni, ezzel sokkal gyorsabbá tudom tenni az engine-t. Egyébként a Quake meg a Doom is valami ilyesmit használ.
lehetett megadni útvonalakat az ellenségeknek, illetve az összes többi Wolfenstein feature-t is hoztuk, tehát többfajta fegyvert, kulcsokat lehetett keresgélni, meg ilyesmi. Na és akkor, tehát tulajdonképpen hogy is épül fel, tehát látható, hogy tulajdonképpen függőleges oszlopokat rajzolok ki a képernyőre, adott magasságban, és ezeknek a egymás mellé passzintásából jön ki majd a végleges kép. Az engine részletességét nyilván azt határozza meg, hogy hány részre osztom fel horizontálisan a képernyőt, illetve hány darab eltárolt magasságon van az egyes oszlopokhoz. A memória spórolás miatt azt szerettük elérni, hogy minél kevesebb fajta oszlopot kelljen kirajzolni. Ezt a felső képen lehet látni, tehát tulajdonképpen a felső képnek a felső része az összes fal textúrát tartalmazza, és ezt a fal textúrát már úgy próbáltuk megrajzolni, hogy minél több ugyanolyan oszlop szerepeljen benne, és az azonosságokat kivettük, akkor az alsó kép látszik, tehát hogy az sokkal rövidebb, sokkal kevesebb memóriát használ, és ezzel ugyanúgy fel tudtuk építeni ugyanúgy a pályát. Az alsó képen jön a függőleges interfész látható, tehát a baloldali képen megvan a frame, a közbülső frame-en csak az oszlopoknak a felét frissítem, a másik fele az még maradt az előző frame, és csak az utánoló frame-ben frissítem a többi másik oszlopot, és tulajdonképpen így minden frame-ben csak a képernyő felét kell frissíteni, ezzel lesz sokkal gyorsabb a játék. Mondjuk az más kérdés, hogy egyetlen review-ja volt a játéknak, és akkor azt a kommentet kaptuk vissza, hogy kiégett a szemem, és kaptunk 3.3 pontot, tehát így, a reviewernek nem igazán tetszett, de szerintünk gyors. Viszont a második részre akkor ezt már kiküszöböltük, és akkor azt csináltuk, hogy ugyanúgy most is csak a felét frissítem, de a másik fel az ugyanaz lesz, mint tehát a páros oszlopok ugyanazok lesznek, mint a páratlanok, így nincs ez az interlace effekt, viszont nem lesz sokkal lassabb. Tehát ez volt a játéknak a második része. Hogyha rákattintunk az alsó játékra, akkor reményeim szerint legyen egy anim, és akkor így nézzük, hogy körülbelül mit lehetett csinálni ebben a játékban. Voltak különböző fajta fegyverek. Most még bénázok, bocsánat. Voltak különböző fajta textúrák, nyilván, és voltak más szetek is, ez mondjuk érdekesebb, ez a lángszóró. És ha minden igaz, akkor most menjünk a pálya főszörnyéhez. Ez még nem az. Az a polipszerű jön majd mindjárt ott a sarokba. Na hát körülbelül ennyi. Nem baj, köszönöm. A másik elég sikeres engine-ünk, amit meg akarok mutatni, ezt mi úgy neveztük a axometrikus engine. Tulajdonképpen arról van szó, hogy veszünk egy izometrikus nézetű játékot, és ezt megspékeljük azzal, hogy a karakter körül körbe lehet forgatni a kamerát, persze meghatározott szögekben, és így ilyen 3-dimenziós TPS-szerű nézetet kapunk. És erre írtunk először egy olyan játékot, ami egy kicsit Prince of Persia, kicsit Diablo, kicsit ilyen kalandjátékos. Ez volt a cégnek az első igazán nagy sikere, tehát ezzel tulajdonképpen egész Amerikába jutottunk, tehát ez rendkívül jól szerepelt a kasszáknál is, azt kell mondjam. Tehát, hogy az engine hogy működik, tehát itt is használtam egy szerkesztőt, ami megint builderről van, csak most nincs róla animáció. Ott látjuk az animációt, hogy körbefordul, tehát először így adott elfordulási szögekkel kiszámítjuk, hogy a képernyőn milyen nézeteket látnánk, ezeknek a koordinátáit eltároljuk, és tulajdonképpen az engine csak felolvassa ezeket, tehát semmilyen számítás nem történik, tehát az egész mobil ugye arról szól, hogy tehát nem szabad időközben számítani semmit, mindent előre kiszámítunk, és mert akkor lesz gyors a játék.
és minden egyes eltárolt elfordulási fázishoz eltároltuk a falelemeket, ott bal oldalon lehet látni a falakat, amiket, hogyha egymáshoz illesztek, akkor ilyen falak jönnek ki. Illetve, tehát magával az engine-ből az jön ki, hogy tulajdonképpen kétfajta típusú elemeket különböztettünk meg, a henger alapú, amiket nem kell elfogadni, mert mivel Z-tenge irányával forgatunk, a henger meg abban mindig ugyanúgy néz ki, akkor abból nem kell több grafikai elem, de a kockákból igen. És hogyha a jobb alsó képre rákattintunk, akkor elvileg kapunk innen is egy animációt. Igen, izgalmas menüje volt. És akkor ilyen volt a játék. Lehetett hordogatolni és potionot is felvenni. Megvoltak a Prince of Persia elemek, szerint tüskéket kell átugani, vannak ilyen kinyúló tüskék, mindenféle átugrandó akadályok. Meg egyéb nyalánkságok. És sztorik is volt. Szóval ez már egy elég mászkál, nagyon bonyolult, vagy jós játékunk volt. Ha minden igaz, akkor majd most megint eljutunk majd a főszörnyhez. Még nem az. Az öreg bácsihoz. Aki azt hiszem, hogy ki fog nyírni, de mondom, mert hát ha most sikerül. Nem. Oké, és akkor van egy olyan kedves kis történet, amit mindig el szoktam mondani ezzel az engine-nel kapcsolatban, hogy ezek a screenshotok egyel kisebb verzióval készülnek, és azt kell tudni, hogy ezen jóval kevesebb memória van, és természetesen minden ilyen portolásnál, ami az egyik telefonon jónak néz ki, ott a másik telefonon általában vagy kifutunk a helyből, vagy kifutunk a memória limitből, tehát valamit trükközni kell. Tehát tulajdonképpen elfogyott a memóriánk, és az öreg bácsinak a tűzlabdájára már nem volt helyünk. És akkor ki kellett találni, hogy honnan lesz most tűzlabdánk, és akkor jött az ötlet, hát nekünk van lávánk, és a lávának, hogyha ott van az a bekeretezett része, az úgy néz ki, mintha tűzlabda lenne, akkor vágjuk ki azt, és akkor így a lávának azt a részét rajzoljuk ott, amikor az öreg bácsi lövöldöz ránk. Úgyhogy így végül is lett tűzlabdánk. Aztán erre az engine elég sok játékot írtunk, mivel elég sikeres volt. A fantasy után szerettünk volna ezt a második világháborús környezetet, mert ez is akkor elég népszerű, illetve tulajdonképpen a mai napig is népszerű játékstílus. És itt azzal akartuk megspékelni a játékot, hogy egy nagyon szép intrót csinálunk. De mivel ugye mobilon vagyunk, és ugyanúgy 200 kilobájtba bele kell férnünk, ezért tehát ilyen full motion animációról nem lehetett szó, ezért jött az ötlet, hogy csináljunk valami hasonló intrót, ami az Another World című játékban volt Amigán. Gondolom azt mindenki ismeri. Ha valaki nem, akkor Csári tart köröpetálás péntek esténként. Azt mondjuk a klub, igen. Na, és akkor először elkészítettük azt az animációt, amit szerettünk volna intróként megjeleníteni. Ez az animáció már eleve természetesen abban a szellemben készült, hogy ebből majd ilyen nagyon low-poly reprezentáció kell majd a végére, tehát nem szabad, hogy itt mindenféle árnyékok meg sokfajta textúra szerepeljen. Szerintem akkor nézzük is meg, ha rákattintunk a képre, akkor reményem szerint történik valami. Tehát ez az eredeti animáció. Na, tehát akkor tulajdonképpen ezt kéne visszaadnunk valahogy mobilon. Sokat gondolkoztuk, hogy csináljuk, de hát természetesen rögtön az elején is elvetettük, hogy írjunk el valami algoritmust, ami ebből az animációból
készít egy olyat, hogy felbontja a poligonokra, és utána azt nekünk szépen kiadja. Egyrészt, mert szerintem még ma sem áll rendelkezésre ilyen algoritmus, illetve nem nagyon tudok én is ilyen szerkesztőről, illetve amilyen szerkesztőket néztünk, azok nyilván nem a mobil platformon készültek, tehát vagy túl sok poligont csináltak, vagy nagyon-nagyon rosszul közelítették az animációt, tehát egy választásunk maradt, megcsinálni a átrajzolást kézzel. Most azt úgy kell elképzelni, hogy akkor összedobtunk egy gyors kis editort, amivel a képekre ilyen kis poligonokat lehet rárajzolni. Minden fantasztikus, minden jó, megvan az editorunk, megvan az animációnk. Egy a probléma, hogy péntek délután van, és hétfőre ezt meg kéne csinálni. Tehát akkor tulajdonképpen Fox kiváló kollégámmal így leültünk, elosztottuk az animáció részeket, és mindenki elment haza kattingatni a hétvégére. Itt láthatunk néhány képet az editorról, tehát betöltök egy frame-et, ott arra elkezdek rajzolgatni poligonokat, és amikor úgy érzem, hogy nagyjából jó, akkor mehetek a következő frame-re. Tehát azt kell elképzelni, hogy egy ilyen frame az ilyen 15, max. 15 darab poligont tartalmazott. Itt egy kisebb animációs frame, tehát az alsó kéz nyilván azért nincs, mert az copy-paste a többi frame-re, tehát próbáltunk csalni, ahogy tudunk, és a reményem szerint akkor az alsó képen meg tudjuk nézni a végeredményt összehasonlítva. Nem teljesen van szinkronban, mert az egyik kép az egy telefonemulátor, a másik egy AVI, és természetesen össze-vissza csaltunk, tehát én kihagytam frame-eket, remélem Fox is. Ezt meg nem hallottam. Na hát, és akkor tulajdonképpen ez viszont vígan belefért a telefonba, és nagyon szép volt, és nagyon jó volt. Még egy pár játék erre az engine-re sikerült szereznünk licenszt, a Platoon személyében ez is egy elég sikeres játék volt, illetve a legutóbbi játékunk az már a Most Wanted színe alatt készült, ahol ugye a nagy PC-s projekt a Joint Task Force, a Just Image és többiek. És akkor ennek csináltuk a mobilos verzióját, ez is egész népszerű lett, szerintünk jól sikerült. És akkor átérnek a következő engine-re. Szücs Attila kollégám, alias Szücsi, nagyon-nagyon jó programozó, és ővel kitaláltunk egy olyan engine-t, amivel egy ilyen 3D-szerűnek tűnő autós játékot megpróbáltunk. Úgyhogy tulajdonképpen az egész képernyőn csak 2D-s elemek szerepelnek, semmi 3D nincs, és csak néhány számításban használjuk azt, hogy itt azért van, szeretnénk emulálni 3D-t, de továbbra is a 2D-s elemekből próbálunk felépíteni egy látványvilágot. A jobb oldali képre kattintunk, remélem van animációban. Tehát látható, hogy van körbefordulás. Természetesen Szöcsi nem hagyja alá, tehát ő úgy ír mobilos fizikát, hogy van farolás, van túlkormányzás, minden, amit nem tudtok képzelni. Kicsit nehéz követni az útvonalat, de talán nem olyan vészes. Na és most beérünk a célba. Mátrixos körbefordulás, nagyszerű. Köszönöm. Jó, és akkor hogyan működik ez az engine? Tehát a talaj tulajdonképpen úgy épül fel, hogy én úgy neveztem, hogy zsizsikes talajmeleket használunk, ami tulajdonképpen annyit takar, hogy ott látható valóban mondjuk egy fűpamacs, amit hogyha bármilyen nézőpontból nézek, vagy bárhogy elfogatom, elvileg körülbelül ugyanazt kell, hogy kapjak. Tehát tulajdonképpen ezzel azt mondom, hogy nem kell letárolni több elemet, a fűpamacsnak csak a nagyítódását kell eltárolnom, azt ott alatt a lila képen lehet látni. Illetve érdekes módon nagyítgatjuk az objekteket, ez úgy történik, hogy jó oldalon látható, hogy a fának néhány fázis el van tárolva, és két fázis között úgy rakjuk ki a fát, hogy így pici offset eltolódással többet rakunk ki ugyanabból a képből, így azt a hatást keltve, hogy egy kicsit nagyobb az a kép. És középen látható az animáció, amikor levettem mindent, adatot is ide, és csak a fákat látjuk, hogy így, hát igen, ez nagyon kicsi felvontás, de
ez menet közben nem tűnik fel az embereknek, tehát ez olyan hatást kelt, mint hogyha ténylegesen nagyítódna ott a fa. És ez mindez csak kérdésen van. Jó? És akkor tulajdonképpen áttérnek a napjaink mobiljátékaira. Mostanság ilyen QVGA-szerű, illetve még talán már ennél nagyobb képernyők is vannak, tehát leginkább ezt kell támogatni. A hang támogatásból az lett, hogy ilyen egységes MIDI támogatás lett. Tulajdonképpen a játékok mérete most már akár több megabyte is lehet. Megjelent a 3D, ennek a Java platformon két elterjedt változata van, az a Java 3D, illetve a Mascot 3D. Azt kell tudni, hogy a Java 3D az nyilván az a szabvány, tehát azt próbálja mindenki követni. Csak időközben az Ericsson csinált egy Mascot 3D-nek nevezett engine-t, ami mivel nem egész számokkal számol, sokkal gyorsabb, mint a ISR, de mivel nem szabvány, azért valószínűleg nem lesz túl sokáig támogatva. És hát ugye napjainkban elérkeztünk arra a szintre, hogy tulajdonképpen a fejlesztésnek az elég nagy része az a portolás. Tehát lehet látni, hogy kb. 250 telefont kell szupportálnunk, és ez állandóan napról napról növekszik. Tehát nem is emlékszem most olyan játékunkra, ahol a telefon támogatottság a játék elkezdésénél ugyanaz lett volna, mint a befejezésénél. És hát az a veszély ennek a dolognak, hogy ugye bármikor jön új telefon, és sohasem tudhatjuk, hogy az új telefonon melyik feature lesz bugos, vagy melyik feature-t nem fogja támogatni a szabványból, és így nagyon nehéz optimalizálni is, mert hiába csinálom azt, hogy szerintem ezt a feature-t kioptimalizálom, hogyha a másik telefon ezt nem támogatja. És manapság nálunk úgy néz ki, hogy kb. 6-8 hónapot dolgozunk egy játékon, és kb. 3-4 emberes csapat van. Először egy tech demót szeretnék mutatni, ami egy megrendelésre készült, sajnos később nem lett belőle tényleges projekt, de az szerintünk nagyon szépen sikerült, és bemutatja, hogy a mobilos 3D grafika kb. Mire képes. A shotokon azt lehet látni, hogy a környezet az 3D-s, vannak 3D-s objektumok, de a karakter az továbbra is 2D sprite, illetve amit tudtunk, azt még 2D sprite-okkal próbáljuk emulálni, vagy megjeleníteni. Illetve annak ellenére, hogy most tehát megjelent a 3D, de ettől függetlenül nem tudok egy sokkal bonyolult játékot írni, mert tehát ugyanúgy nincsen nagy control padom, ugyanúgy nincsen nagy memória területen, ugyanúgy nincsen nagy CD-nyi tárhelyem, tehát ugyanúgy meg kellett maradnunk a viszonylag egyszerű játékmenetnél. Itt is, ha jobb képre kattintunk, akkor itt a mozgás közben ez a engine. A trükkje a dolognak az, hogy így nagyon nehezen irányítható a játék, mert ugye látjuk, hogy a karakter a középen van, a karaktert le kéne hozni a képernyőre, csak akkor sokkal lassabb lenne az engine, mert sokkal távolabbra látnánk el. Szóval a tech demóra nagyon jó, hogy viszonylag jó sebességgel megy a figura. A másik tech demo, ugyanennek már van címe, de sajnos ebből se lett tényleges projekt. Amit meg akarok mutatni, ez egy ilyen verekedős játék. Itt azt kell tudni, hogy tulajdonképpen mivel ugye a mobilon, tehát Java környezetben programozók nincs alacsony szintű elérés, tehát mindent ilyen magas szintű API-kból érek el, mindent csak függvényeken keresztül, minden feature csak ilyen interfészeken keresztül érek el. És tehát csak akkor tudok használni valamit, hogyha van erre megfelelő support. És így van ez a 3D-vel is, tehát tulajdonképpen amikor a 3D megjelent, akkor megjelentek a pluginek a vezető 3D szerkesztőprogramokhoz, amik a megfelelő formátumba ki tudták menteni az animációkat, illetve a modelleket. Tehát tulajdonképpen ahhoz, hogy valaki mobilos 3D-t fejleszten, annyira nagyon nem is kell tudni 3D-ül, mert tulajdonképpen csak megcsinálja a szerkesztőprogram a dolgokat, azt kiexportálja, és tulajdonképpen az interfész az nekem csak annyit biztosít, hogy na, betöltöm ezt az objektet és kirakom a képernyőn ide. Tehát tulajdonképpen erről van szó. Illetve még azt szerettem volna bemutatni, hogy azért látható, hogy továbbra is nagyon fontos szempont volt, hogy nagyon kicsinek kell lenni mind az animációknak, mint a modelleknek. Tehát mondjuk az a figura, amit ott látunk alul, az
több mint 200 KB a szerkesztőprogramból, és mire kiexportálom és mindent lezúzok róla, arra ott már kevesebb, mint 9K maga a modell, és az 500 byte-nál kevesebb maga az egy animációs fázis, mondjuk, hogy rúg vagy üt, vagy ilyesmi. Reményem szerint itt is van egy animáció. Ez is csak egy tech demo, tehát nem lehet feljátszani, ez csak bemutatja, hogy mire képes a mobil. Bejössz és rögtön szembe. Oké. Amit még így a 3D-s projektek közé be akartam szólni, most indult nálunk ez a Silver nevezetű projekt. Ennek az eredeti fejlesztése, most nem mi vagyunk, pedig egész jó ötlet, az eredeti fejlesztő az a Telco Games című nevű cég, ahol ugyanaz a játékmenet, mint amit jobb oldalon látunk, csak real-time 3D-be, tehát full 3D-s objektekkel. Ennek megfelelően mobilos verziójuk nem is volt, csak mindenféle Symbian, Pocket PC, ilyesmi, és mi ezt megpróbáltuk megcsinálni mobilra is. Tehát tulajdonképpen a játék célja, nem tudom mennyire látszik az animációból, hogy adott egy 3D-s test, és ezt kell megfelelően egy adott körvonalhoz hozzáilleszteni forgatással adott idő alatt. És azt kell tudni az engine-ről, hogy tehát a 3D-s objekteknek a rajzolásához semmi más nem használtunk, csak köröket és vonalakat. Jobb oldalon felül lehet látni, hogy lassan felépül az objekt, tehát lassan kirajzoljuk a köröket, és hogy állnak össze ebből tulajdonképpen ügyes 3D-s előszámítással lehet ügyesen köröket kirakni, hogy úgy tűnjön, mintha 3D-ben lenne. És reményem szerint ismét mind a két animáció jön egy mozgós animáció. Ebből a végeredmény egy 3D objeknek kell kijöjjön. Illetve arról a maga a játék. És ha sikerül beforgatnunk egy testet, akkor jön a következő, és akkor ez így megy tovább. Persze sokfajta játékmód van, csak ez egy demo, amivel megkerestük a Telco Games-t. Fagyi, az nehéz. Ennyi, igen. És akkor az utolsó nagy játék, amit meg akarok mutatni, ez a District V8-nek nevezett autós játékunk. Ez az említett Java 3D-vel lett készítve, ez abban különbözik tehát mind az RPG, meg mind a verekedős játék az a maszkottal volt csinálva, ez meg már Java 3D-vel, hogy itt van lebegőpontos támogatás, Z-buffer, meg egyéb nyomásságok, és így sokkal könnyebb szép játékot csinálni. A játékmenetben azt szerettük volna, hogy ne a mostani Need for Speed mizériát kövessük, hanem egy szerintünk sokkal jobb régi Street Road-szerű játékstílust szerettünk volna újra gondolni. Szerint ugye van egy város, a városban vehetek autót, mehetek versenyezni, mehetek ilyen gyorsulási versenyekre, mehetek ilyen egymás autóját elnyerjük, mehetek festeni, mehetek tuningolni az autót, ilyesmi, és akkor így ebből áll az tulajdonképpen a játék. És ennek a játéknak a
Az autós engine az ismét Szücsi kollégánkhoz fűződik, és nyilván hasonló, mint amit a 2D-s rallyban láttunk. És akkor itt is van egy versenyanimáció, hogy hatásra törekedni, illetve a lehetőleg kisebb textúra felbontásnál. Hát tulajdonképpen azt kell tudni, hogy tehát sokkal nagyobb, sokkal szebb modellt, meg sokkal nagyobb textúrát amúgy sem érdemes, mert az egész képernyő az körülbelül egy ilyen 240x320, tehát nem is látod az objektet sokkal nagyobb, mint ez. Illetve ugye a Street Roadból jön az, hogy lehet festegetni az autót, meg lehet matricázni, és akkor itt azt próbáltuk bemutatni, hogy egy autóra így viszonylag sokfajta matricát, meg sokféle festést lehet rátenni, illetve még lehet felnét is cserélni. És hogyha arra a felnés képre kattintunk, akkor remélem ilyen, a másik, akkor ilyen autóválasztó és mozik is láthatunk a játékban. Tehát ezt tulajdonképpen azt szerettük volna visszahozni, mint ami a Street Roadban volt, hogy kimentél a helyi vendéglőre, és akkor ott választhattál magadnak ellenfelet. Ki lehet választani, hogy akkor mennyi pénzért mentünk, mi a szár, illetve még akár egymás autóit is el lehetett nyerni egymástól. Igen. Ennyi. Na, és akkor tulajdonképpen itt az előadás vége fele így arról szeretnék néhány szót beszélni, hogy szerintem miért érdemes fejleszteni mobilra, és szerintem mik a mobil fejlesztés jelenlegi legnagyobb hátrányai. Tehát kezdjük természetesen az előnyökkel. Az előny az az, hogy tulajdonképpen tényleg ingyen lehet elkezdeni fejleszteni rá. Jó, nyilván kell valahogy Windows-t vásárolnom, de azon kívül jó kell, hivatalosan kell. De azon kívül az összes fejlesztő eszköz gyakorlatilag ingyenes. Tehát mi NetBeans-t használunk a Java fejlesztésre, az tök ingyenes. A telefonemulátorok, mint látható ott a képen, az is teljesen ingyenes. Ezen kívül szerintem egy átlag mobilfejlesztéshez még 2 applikáció kell. Egy normális texteditor, abból van free minta sok. Illetve egy normális képszerkesztő, például a GIMP, az meg tökéletesen megteszi. További fejlesztési előny, hogy itt a játékokat nem abban mérik, hogy hány millió poligont tud kirakni milyen gyorsan, meg milyen ügyesen, hanem itt esetleg tényleg a játék ötlete számít, és itt nagyon sokat számít az ötlet. Illetve ez az a platform, amivel leginkább a casual játékosok, tehát aki esetleg nem tudja, hogy mi az a casual, tehát vannak a hardcore játékosok, akik ugye minden este 8-10 órát játszanak, illetve vannak a casual játékosok, akiknek amikor van ideje, akkor 5-10 percet így néha leülnek játszani. Tehát ez tipikusan az a mobil réteg, és ezek az emberek olyan játékokkal szeretnek játszani, amik innovatívak, újak, sosem látták őket, és tulajdonképpen ilyen 5-10 perces játékidő alatt meg lehet csinálni egy pályát, tehát nem hosszú játékokról van szó. Itt kedves Fox kollégánknak a ötletét szeretném bemutatni, az Inchville című játékkal. Hát szerintem a sotokról nem nagyon derül ki a játék, úgyhogy ismét az animációhoz fogunk fordulni. A játék majd jön a játék, az is nyugi. Az enyém? Igen. Nem mondod. Hát de. Vagy lépjek túl. Légy. Jöjjön közelebb sofra. Ja, közben itt lemaradtam a játéknak a elmeséléséről, tehát tulajdonképpen az a lényeg, hogy van egy mérlegrendszer, aminek az alján házak vannak, és oda a kis emberek mászkálnak be, és úgy kell bevezetni, tehát a csomópontoknál tudom megadni az embereknek a irányát, hogy merre menjenek tovább, és úgy kell őket bevezetni a házakba, hogy a mérlegrendszer egyensúlyban maradjon a végén. Akkor mindegyik házba ment valaki, akkor megcsináltuk a fejet, és járt a következő. Tehát ezen a játékon tényleg látszik, hogy tehát ide az ötlet kell. És annyira jó volt az ötlet, hogy tulajdonképpen most már más platformokon is már csináljuk azt a játékot. Ott lesz belőle valószínűleg PC-s verzió, meg egyéb gyanúság. Igen. Igen, és akkor itt jön a Charlie nagy játék a Gamblas, tehát aminek tulajdonképpen a kerettörténete az, hogy ugye itt azért, mivel a hasonló mélységű a platform,
vagy hasonló dolgokat tud, mint mondjuk egy ilyen C64-es vagy Amigás korszak, tehát a régióból állt játékstílusok teljesen jól működnek rajta, és igenis a 2D-s játékoknak van létjogosultságuk itt a mobil platformon. És hát a megjegyzése a játékhoz az tulajdonképpen a Teamre utal, miszerint, hogy hát, nem nagyon tudok a játékról, ahol ennyi demonstrálni és embert lett volna rész. És természetesen itt is van animációnk. Ahol elmondom a játékszabályt természetesen. Vajon ez honnan jött ez a menü? Valaki esetleg? Köszönöm. Tehát itt tulajdonképpen igen, egy Tetris klónról van szó, ahol az a lényeg, hogy úgy tudok eltüntetni elemeket, hogy 4 darab bombát vagy dinamitot eltüntetek, és akkor azok felrobbannak és viszik magukkal a környező elemeket is, és így kellett takarítani a pályát. Ez például egy olyan mód, ahol alul van 2 kis ember, és őket kellett úgy kiszabadítani, hogy a felettük lévő elemeket felrobbantjuk. Itt meg a gyémántokat kellett felrobbantanunk. Van ilyen vizes pálya, ahol az anyag, hogy minél tovább játszunk, robbantással tudjuk csökkenteni az amúgy állandóan növekvő vízmagasságot. Illetve van olyan mód is, ahol időnként leesik egy sor elem, ezzel nehezítve a feladatunkat. Ennyi. Igen, további fejlesztési élmények például az, hogy nagyon-nagyon kevés, az elég az ahhoz jelen esetünkben grafika, hogy mondjuk csináljunk egy játékot, illetve ezt nagyon, tehát mivel kevés a grafika, amit el kell készíteni, nagyon rövid idő alatt tudjuk ezt. Tehát itt nem azt akartam én, tehát hogy a 6-8 hónap az nagyon kevés lenne egy játékfejlesztés, ez inkább csak az, hogy egy PC-s vagy egy konzolos játék több éves fejlesztéséhez képest itt vígan akár egy fél év alatt teljesen fura megcsináljuk a játékot, és mindenki happy. Ez a játékunk, ezt én követtem el. Tulajdonképpen ezt is berakadtuk volna az eredeti ötletekhez. Hát szerintem inkább nézzük meg az animációt. Most ott a 3 shot között a jobb oldaliban van, igen. Tehát ez a játék arról szól, hogy van egy kis mágneses gömbünk, aminek csak az ég egyet a világon egy darab dolgát tudom befolyásolni, hogy most mágneseződjön, vagy nem. És hogyha amikor mágneseződik, akkor a környező mágnesek az adott irányba vonzzák ezt a kis golyócskát, és így be kell terelnünk a szereplőnket a célra. Igen, ennyi az animáció. Talán el lehet mondani, hogy ezzel a játékkal több awardot is nyertünk, sőt valamelyik mobilos review site a 2006-os legjobb casual játékának választotta. További fejlesztési előny, hogy tehát szemben mondjuk a kétszínes telefonokkal ma már azért jóval könnyebb a helyzetünk, és ma már olyan játékokat is meg tudunk csinálni, ami azért abban az időben nem nagyon volt. Tehát ma már tényleg azt mondom, hogy nem nagyon tudnak nekem olyan stílus mondani, amire én nem tudnék előállni egy mobilos játékkal. Ilyen például ez a ugyancsak Joint Task Force licensz alatt megcsinált másik játékunk, ez egy turn-based stratégiai játék. Ami miatt ide került az, hogy tehát nagyon érdekes storyline-ja van multiplayer benne, beépített editor, tehát tulajdonképpen minden olyan feature-ben megtalálható benne, ami mondjuk egy mai konzolos játéktól elvárható. Tehát tulajdonképpen szerintem most már nem, tehát már egyenértékűnek lehet nevezni a mobilt a kis handheld konzolokat, a PSP vagy a DS felé most már nagyon közelítünk. És természetesen erről is van animáció. Esetleg, hogyha valaki ismeri a Game Boy-on a Advance Wars című játék volt valami hasonló, tehát kijelölöm a unitjaimat, azok támadhatnak, illetve például kérhetek bombázást. Természetesen pont nem az robbant fel, amit szerettem volna, de mindegy. Meg voltak természetesen különböző szetek is. Hát
és akkor az előnyök után ugye meg kell említenünk a hátrányokat is. Tehát a hátrányokat azt igen, így tudnám összefoglalni, hogy portolás. A zárójelben lévő 300 az nyilván nem a filmcímre utal, hanem a telefonok számára. Tehát ugye állandóan növekszik a telefonok száma, és állandóan az új telefonokkal mindig baj van. Tehát állandóan bugosak, a szabvány, a járószabványt nem támogatják. Tudom, példákat tudok mondani, hogy ilyenek vannak, hogy valamelyik telefonon nem lehet felszabadítani betöltött képnek a memóriáját. Tehát például ez egy elég problémás dolog, tehát innentől kezdve az egész játék grafikája bele kell, hogy férjen egyszer a memóriába, mert nincs olyan, hogy kirakok valamit, mert az bugos. Vagy a másik telefonon, hát nagy kört nem tudunk rajzolni, de nem tudunk rajzolni, az nem úgy derül ki, hogy a telefon azt mondja, hogy ez valami hibát, hanem nem újraindul, és annyira újraindul, hogy így a batterit kell kivenni belőle, tehát nem lehet újraéleszteni sem. Ez például a előbb említett Seal játéknál elég komoly problémát fog majd okozni szerintem. További hátrány az, hogy ugye rengeteg nagyságú képernyő van, rengeteg különböző fajta telefonokkal, amik ugye tehát nem csak képernyőjelben, hanem minden egyes lehetséges feature-ben különböznek, tehát más a 3D támogatottságuk, más maga a telefon sebessége, más a D-pad kiosztott, a kontroll teljesen más, természetesen más nagyságú a memória, meg egyéb. Ami azt jelenti, hogy egy játékban rengeteg verziót kell csinálni, például a Magnetic Joe-ból csináltam néhány szezet, tehát ezek mind különböző grafikai szetek, és mint látható, még természetesen a fekete-fehéret is kell támogatni. Ezt azért kell, mert hogyha az ember világviszonylatban akar mobilos játékot kidobni, akkor a indiai, illetve távol-keleti országokban még megkövetelik tőle, hogy adjon fekete-fehér verziót is, mert körülbelül ott tartanak a népszerű telefonok, hogy ezek a fekete-fehérek még elterjedtek. További fejlesztési hátrány, hogy ugye most Java platformról beszéltem, de rengeteg más platform is van a mobilon, tehát van Symbian, Brew, Mofun, mindenféle, amik az egyik C++, az egyik C, az másik Java, és igen kellemetlen meglepetés, amikor ugye megcsinálják a játékot, és akkor jön az egyik kiadó, hogy hát ez szép és jó, csak nekem most Symbian vagy nekem most Brew-ra kéne. Ami azt jelenti, hogy hirtelen át kell fordulnunk Java-ról C-re vagy C++-ra a dolgot, és azt hát így az alsó képeken szerettem volna illusztrálni, hogy tulajdonképpen az olyan, mintha a Trabant motort szereljük bele a Ferrari motorba, és menjen. Sok szerencsét! A másik hátrányát, ami tulajdonképpen majd valamilyen szempontból előny is, hogy tehát ugye minden telefonnak más a billentyűzet kiosztása. Valamelyiknek csak a számgombok vannak, van amelyiken van D-pad, van amelyik D-pad csak kétirányú, van amelyik négyirányú, van amelyik négyirányú tűzgomb, tehát hihetetlen sok. És tulajdonképpen úgy kell megírnunk a játékot, hogy minden telefonon, illetve hát minél több telefonon az irányítása nagyon egyszerű, kézreálló, etc. ilyen legyen. Ami azt a konzekvenciát mondja le maga után, hogy tulajdonképpen a legjobb irányítás az, hogyha egy mobilos játékot tulajdonképpen egy gombnyomással lehetne irányítani, és hát mondjuk ez a Magnetic Joe esetében sikerült. Igen, és hát minden valamire valós sci-fi filmből tudjuk, hogy ugye nagy gonosz vállalatok vannak mindig a háttérben, akik így mindent csinálni akarnak, mindent kézbe akarnak tartani. Ez a szegmens sincs másképp, itt úgy hívják őket, hogy operátorok. Hát igen, ők azt csinálnak, amit akarnak, ők mondják meg, hogy nekem milyen telefonra kell ezeket a játékokat csinálnom, milyen nyelven kell adnom, és azokon tehát mindenféle telefonspecifikus követelményeket is felállítanak, tehát például nem szabad olyannak lenni, hogy a játék megáll akkor, vagy kiakad akkor, hogyha mondjuk játék közben valaki SMS kap, vagy felhívják, vagy ilyesmi, és ezekkel, mivel természetesen a szabvány nincs támogatva normálisan, ez elég nehéz ezt minden telefonon ezt így megcsinálni. Illetve szerintem elég nagy probléma még most is a mobilos játékfejlesztése, hogy így általában mondjuk ez inkább csak így a mi környékünkre, illetve Kelet-Európára vonatkozik jobban, hogy nincs még nagyon elterjedve az, hogy a mobilon így
olyan játékokkal játszanának emberek, ami nem beépített, tehát letöltött, nem nagyon tudják, hogy hogyan kell letölteni, illetve mivel ilyen néha olyan játékokat raknak össze, ahol nem tudják, hogy melyik telefonon milyen verzió tartozik. Nagyon sokszor előfordulhat az, hogy egy vásárló más telefonra készült verziót kap a játékból, aminek az lesz a következménye, az ő telefonján teljesen rosszul fut, illetve nem is irányítható a játék, és akkor innentől kezdve a felhasználónak elmegy a kedve az egésztől, és nem nagyon akar több mobilos játékkal játszani. Erre nem nagyon tudok én se jó megoldást mondani, hogy hogyan lehet ezt majd kikerülni, majd meglátjuk, mit találnak ki a telefongyártók erre. Illetve hát a legutolsó fejlesztési általány az az, hogy ugye a licenszelt játék az mindig is jobb üzleti modell volt, mint ami a saját ötlet. De hát legalább ez a platform ott, ahol még talán leginkább számít az eredeti ötlet. És akkor így végszóként, hogy szerintem milyen lesz a jövője mostanság a mobiljátékoknak, hát szerintem ugyanaz megfigyelhető, mint a filmekben. Tehát a filmekben is vannak hollywoodi szuperprodukciók, amik természetesen be vannak reklámozva, hihetetlen nagy marketing van mögöttük, tehát amiket kell, ami szigorúan üzleti alapon készülnek, ezeknek be kell hozni az árát, azt a több millió dollárt, amit beleköltenek, tehát ezeket hihetetlen nagy tímek, hihetetlen nagy háttérrel készítik, amik ugye esetünkben nincsenek meg, viszont nekünk megvan az a kreativitásunk, hogy akkor saját ötleteket, saját izgalmas, innovatív, additív játékokat tudjunk csinálni. Emellett szerintem egyre inkább fog összehasonlítani a mobil és a handheld piac, tehát tulajdonképpen, hogyha a japán telefonpiac megnézzük, ott már tulajdonképpen PSP-s játékokat portolnak mobilra, tehát ott már vannak olyan mobilok, amik körülbelül azt tudják, mint mondjuk egy PSP. Természetesen egyre tovább fogják tolni ezt a 3D mizériát, tehát hogy a mobilokban is egyre jobb 3D legyen. Szerintem már nem kell sokat várnunk a multiplayer, tehát annak a mobilos játék, ami mondjuk a Wolf-nak a mobilos változata, illetve egyre több telefon fog direkt arra célra készülni, hogy játékokat hussanak rajta, például én az Engage 2. Nem tudom, sokan hallottatok erről, az Engage 2 az nem egy darab telefon, az egy ilyen platform, vagy valami, ami a Nokia-nak egy nagyon sok telefonján fog majd beépítésre kerülni, ami direkt azt a célt fogja szolgálni, hogy minél jobban, minél szebb játékokkal játszhassunk. Illetve hát egyelőre én nem látom jelét annak, hogy a licenszelt játékokkal bármi probléma lesz majd a közeljövőben. Tehát a licenszelt játékok továbbra is szerintem üzletileg sokkal sikeresebbek lesznek. Tehát tulajdonképpen ennyi volt, amit el szerettem volna mondani. És akkor nem tudom. Meg valakinek kérdése? Kérdés. Ja, természetesen hoztam néhány telefont, ezt majd itt leszek elég sokáig, akkor majd aki kíváncsi, szívesen megmutatom, bármelyiket lehet vele játszani, illetve ha most esetleg nincs kérdés, akkor szívesen állok rendelkezésre, természetesen később is.